Ladies and gentlemen, may I introduce His Excellency, the Minister of Defence for Hungary, Dr. István Sibicsko. Jó napot kívánok, mindenkit nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök. Hadd kezdjem azzal, hogy nagyon fontos kétnapos konferencián, tanácskozáson vagyunk túl. Magyarország számára az, hogy a NATO úgy döntött, hogy a transformációs szemináriumot idehozza, és együtt gondolkodhatunk a jövőnk biztonsági kérdéseiről, kihívásairól, nagyon nagy megtiszteltetés. A tegnapi nap folyamán is nagyon hasznos megbeszéléseket tudtunk folytatni, és nyilván tovább emeli a rendezvénynek a fényét, hogy megérkezett időközben a NATO főtitkára is, Jens Stoltenberg úr, aki a magyar miniszterelnök úrral is találkozni fog és megbeszéléseket fog folytatni. Hadd mondjam el önöknek, hogy a tavalyi évben személyesen szerezhettem tapasztalatokat Norfolkban a NATO parancsnokság kiválóan felkészült szakemberéről. Mercier tábornok úr vezetésével látja el ez a Norfolki parancsnokság a tervező, elemző, stratégiai gondolkodó munkát, és nagyon örülök annak, hogy itt Budapesten köszönhetem őt, és köszönhetem a főtitkár helyettes asszonyt is. A stratégiai gondolkodás, amikor a biztonságról beszélünk, szerintem létkérdés, és tudjuk mi emberek, hogy milyen nagy dolog az, hogyha képesek vagyunk arra, hogy felismerjük korunk kihívásait, felismerjük azokat a veszélyeket, amelyek állampolgárainkra, országainkra, hazánkra veszélyt jelentenek. Ez is egy nagy dolog már önmagában, hogy a felismerés képességével rendelkezünk, de a felelősségünk arról szól, hogy tegyünk is, orvosoljuk is ezeket a bajokat, ezeket a problémákat. Tehát minden veszély, minden baj lehetőség arra, hogy cselekedjünk, és nem egyedül kell cselekednünk ma már, hanem a világ legerősebb katonai szövetségének tagjaként, aktív tagjaként, közösen, barátokkal együtt orvosoljuk ezeket a veszélyeket, ezeket a kihívásokat. Szolidaritást is kifejezzünk ilyen módon. Új kihívások vannak a mai korunkban, Európa biztonsága jelentősen romlott, bár ezzel kellett volna kezdenem, és ezért elnézést kérek, de itt is hadd fejezzem ki a részvételmet és együttérzésemet a londoni tragédia áldozatai kapcsán a hozzátartozóknak, hiszen egy szövetséges országot ért ismét egy ilyen támadás. Ez is rávilágít arra, hogy sokkal többet kell áldoznunk, és jobban kell odafigyelnünk a biztonságunkra. Olyan képességeket kell kialakítanunk, amely nem csak a jelenkori kihívásokra ad megfelelő és hatékony választ, hanem a jövő kihívásaira is már. Ezért fontos az, hogy együtt gondolkodjunk a NATO azon parancsnokaival, azon gondolkodó embereivel, akik rendelkeznek ilyen tudással és ilyen képességgel. Ezért is fontos és óriási jelentőségűnek tartom, hogy Budapest adhat otthont ennek a mostani szemináriumnak és konferenciának. Mi magyarok elkötelezettek vagyunk a NATO tagságunkat illetően. Elmondtam, hogy szükségesnek látjuk a védelmi költségvetésünk növelését. Erre vonatkozóan pénzügyi terveink vannak, hogyan tudjuk mielőbb elérni a NATO által elvárt 2%-os GDP arányos védelmi költségvetést. Ami persze önmagában nem csak azt jelenti, hogy többet költünk, hanem valóban, ahogy tegnap a főtitkár helyettes asszony fogalmazott, jobban is szeretnénk ezt elkölteni, hatékonyabban, fejlesztésekre. Valóban az is elvárás a NATO-ban, hogy a költségvetés belső szerkezete törekedjen arra, hogy legalább, tehát minimum 20%-át fejlesztésekre, védelmi képességnövelésre fordítsuk. Ez évtől ezt mi már teljesítjük, tehát 2017-ben az idei költségvetésünkben 20%-át ennek az összegnek, amely rendelkezésünkre áll, fejlesztésre szeretnénk elkölteni. Magyarország egy haderőfejlesztési programot indít el, ezt korábban már önöknek elmondtam. Ez a Zrínyi 2026-os fejlesztési programunk, egy átfogó, komplex haderőfejlesztési program, amelynek számos fontos eleme van, amellyel igyekszünk már a jövő kihívásaira is megfelelő és hatékony válaszokat adni. Ezek a céljaink egyeznek
a NATO elképzeléseivel, azokat az elveket, azokat az értékeket, azokat a képességeket igyekszünk kialakítani, ami a NATO munkamegosztásában is ránk hárul, de ugyanakkor természetesen a nemzeti képességeinket, hazánk védelmét is ugyanilyen fontossággal tartjuk napirenden, hiszen a NATO ereje az a nemzeti hadseregek, a tagországok hadseregeinek az ereje, és nyilván, hogyha ezt egy észszerű fejlesztéssel felvértezzük és kialakítjuk, akkor együtt hatékonyan tudjuk a jövő kihívásait kezelni. Mi ebben elkötelezettek vagyunk, és ezt a szerepet vállaljuk, és be is fogjuk tölteni. Nyilván a balti államok védelmében, a további nemzetközi missziókban is, Irakban, Afganisztánban jelen vagyunk, és minden fontos döntést, amelyet a NATO-ban meghozunk, azokat maradéktalanul teljesíteni fogjuk. Nagyon szépen köszönöm, ennyit gondoltam bevezetésképpen. Thank you very much. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to introduce the Supreme Allied Commander Transformation, General Denis Mercier. Thank you, ladies and gentlemen. And first, allow me to join Minister Shimishko and address my deep condolences to our British friends and to the families of the people who have been killed and to those who have been injured in the terrorist attack that happened in London yesterday. This reminds us of our commitment to address all challenges that may affect our security, which was in fact the purpose of this seminar. And I would like first to recognize the huge commitment from Hungary and from Mr. Shimishko, from General Benko, and all the team here that made this event a success. We receive a huge support from Hungary in this beautiful city of Budapest, and it set really the scene for a useful discussion that we have had during these 2 days. We have an alliance that is able to stop sometimes and to leave our political and our military leaders out of their normal walls and to gather in another place here in Budapest and take time to think about the future, to think about of adaptation, to think out of the box. And this is really a good sign for our alliance. And this is a clear demonstration of the willing of the alliance to continue to adapt permanently. And this is necessary because we recognize during this conference that we are in a very complex world, and a complex world calls for new answers. And one of the key questions I receive in my command, which is the Light Command Transformation, is what do you transform? And I always say, I don't know, because this is not the purpose of it. The purpose of it is how we adapt the alliance's posture in order to be sure that we can face the challenge of today and we can prepare the future operations. So this was really the aim of this conference, how we improve today and how we shape tomorrow and how we bridge the two in order to keep the edge against any kind of adversary. And we can see that either in the military or in the civilian world, the best organizations are the organizations that are able to operate and to adapt simultaneously and prepare the future. And this is exactly what we have done during these 2 days, gathering here the political and military leaders. And I really thank the Deputy Secretary General, Mrs. Rose Gottemoeller, for her presence and for bringing here all the NATO stakeholders in order to have the discussion we have had. In the complexity of the world I talked about, no nation, no organization in itself has all the answers, and we acknowledge the necessity to deal with the security with a wide range of partners. And we had a wide range of partners during this conference. And when I mention partner, I do not only mean partner nations, but I mean think tanks. I mean people coming from various horizons in order to help us think differently. And this was the aim of the NATO Transformation Seminar. And now we'll have to look at the outcomes and see how we can integrate that in the adaptation of the alliance. Thank you. Ladies and gentlemen, it's my honour to introduce NATO's Deputy Secretary General, the Honourable Mrs. Rose Gottemoeller.
Thank you very much, and thank you, Minister Shimishko and General Mercier, for having me join you on this distinguished podium. It's a great pleasure to be here this morning and in this most beautiful city. My colleague, General Mercier, has already referred to the beauty of Budapest, but I also just cannot get over the spring weather, so that's been very welcome after a gray winter in Brussels. And thank you very much for arranging that, Minister Shimishko. It's terrific. In any event, I will turn now to our serious topic. That is, I wanted to underscore that Hungary is a key ally with troops serving in NATO missions in Afghanistan and in Kosovo, and for that we are very grateful and appreciative. NATO is committed, Hungary is committed to our collective defense here in Europe, and NATO welcomes Hungary's commitment to further contribute to fair burden sharing within the alliance. General Mercier, I want to thank you for hosting this week's NATO Transformation Seminar. It was really a very rich and substantive discussion. At a time when we face serious and evolving challenges, it is vital that we do everything we can to stay ahead and maintain our edge. This conference will help us to achieve that goal. Today we face a more assertive Russia, along with turmoil and terrorism coming from North Africa and the Middle East. As my two colleagues have already taken note, sadly, we saw terrorism manifest itself yesterday in the center of London, and we condemn those horrific acts. NATO is adapting and addressing those threats. In response, since 2014, we are facing up to the challenges of fighting terrorism, and we have also been implementing the largest reinforcement of our collective defense since the Cold War to address a newly assertive Russia. As we speak, multinational battle groups are deploying to Estonia, Latvia, Lithuania, and Poland, with contributions from 17 NATO allies, including the United States and Canada. At the same time, we remain committed to dialogue with Russia, and I do want to underscore this point. Last year, we held 3 meetings of the NATO-Russia Council, and we remain open to further meaningful dialogue with the Russian Federation. But to keep our nation safe, we also must engage the fight against terrorism and project stability beyond our borders. Because when our neighbors are more stable, we, the alliance, are more secure. And one of the best tools we have for this is to build the capacity of local forces. I wanted to underscore again the value of Hungary's contribution in Afghanistan, helping us to train Afghan forces to deny safe haven to international terrorists. We are also expanding the training of Iraqi officers to better fight ISIL. Every NATO ally is a member of the US-led Global Coalition Against ISIL, and NATO supports the coalition directly with its AWACS surveillance aircraft. So NATO must continue to adapt to a changing security environment, and all our efforts must be underpinned by adequate resources. In 2014, NATO allies restated their commitment to stop the cuts in defense spending, spend 2% of GDP on defense within a decade, and invest in major capabilities. Again, Minister Shimishko has already made a reference to Hungary's stepping up to these goals, and in particular, we welcome its commitment to spending 20% of its defense expenditures on major investment and development in this upcoming year. We have started to move in the right direction. In 2015, the cuts stopped, and last year, defense spending by Europe and Canada increased by 3.8% across the alliance, and that represents about a $10 billion increase. This is significant, and we must sustain that momentum going forward. This will be an important theme when NATO leaders meet together in Brussels on May 25th. The challenge we face, these are constant challenges, and NATO is adapting to meet those challenges. So I look forward to your questions and comments, and shall we proceed to open the floor? Thank you. Ladies and gentlemen, I can now open the floor to questions. Jó napot, én Kriszbai Diana vagyok a Magyar Távirat Irodától, és első kérdésem az a főtitkár helyettes asszonyhoz és vezérezes úrhoz is szólna, hogy itt beszéltek arról, hogy az új típusú biztonsági kihívásokra reagálni kell a NATO-nak, de hogy ennek része egy akár nagyobb horderejű szervezeti strukturális változás, ami akár az ACT-t vagy az ACO-t is érinti,
és hogyan kívánnak reagálni azokra az új típusú földrajzi és térbeli, időbeli korlátokat nem ismerő kiber kihívásokra, hogy ez milyen szinten van jelen a NATO szervezeti struktúrájában. You raise a very important issue about the fundamentally new challenges that are facing us, such as the cyber challenges, the challenge of cyber warfare. And already each of our countries faces these kinds of cyber challenges to our national networks, to our ability to communicate both internally and with the outside world. So this is a very important new security challenge. NATO is responding in various ways. I would say very importantly, last summer at the Warsaw Summit, cyber was created as an operational domain for the NATO alliance. That means that there is attention at all levels, from the military through the political side of the House, to how we think about cyber in every aspect of military operations. And that work is ongoing at the present time, and I think is extraordinarily important because it has focused the entire alliance on this challenge. But NATO, thanks to, frankly, some of our members being especially focused on this, has been working these issues for a long time. Estonia, for example, faced significant cyber attacks back in 2007, and since that time has been a leading NATO ally in driving these issues forward. And Estonia has been contributing in conceptual ways, I would say most importantly through the founding of a Center of Excellence on Cyber Policy in Tallinn that has helped NATO to be thinking about many of these cyber issues from a kind of normative perspective. How do we incorporate cyber into the rule of law? And I think that too is an important priority that NATO has set, and it helps this discourse and debate worldwide because many nations and many different organizations, the UN among them, are grappling with these kinds of rule of law issues as well. So NATO is making a contribution also in this area. Hozzátehetek-e még egy gondolatot, milyen egyetértve főtitkár helyettes asszony által elmondottakkal. Egy olyan új világba, egy olyan új időszámításba léptünk, amely a technológiai forradalom világa. És láthatjuk, hogy rendkívül gyors ütemű változások következnek be ennek okán, és az emberiségnek hihetetlen képessége és tudása van arra, hogy új technikai eszközöket kifejlesszen. Rendkívüli az innovatív tudás ma ebben főleg a kibervilágban, az informatikai világban. De azt látjuk, hogy ezek a fejlesztések, ezek egyszerre használják az ember életünk minőségét, növelik, emelik, ugyanakkor pedig mindig voltak és vannak rossz szándékú emberek, hatalmak, államok, akik egyébként, vagy instabil államok, terrorszervezetek, akik ezeket a technikai eszközöket ugyanúgy elsajátítják és felhasználják a saját céljaik elérésére. Ezért van az, amiről Mercier tábornok úr tegnap is beszélt, hogy a mai világunk az olyan világ, hogy nagyon nehéz megállapítani az, hogy most békeidőszak van, vagy pedig valamilyen fajta háborús időszak. Tehát elmosódik a határ a békeállapot és a minősített időszak, a háború időszaka között. A kibertérben bármikor lehet háborút kezdeni idézőjelben, nem mindig lehet beazonosítani a feleket. És sajnos, ha már itt megemlékeztünk a londoni tegnapi terrorcselekmény áldozatairól is, azt látható, hogy a párizsi terrorcselekmény elkövetői is, a terroristák az interneten keresztül, a kibertérben egyeztettek, és játékszoftvereken keresztül szervezték meg az akciójukat. Tehát nekünk olyan képességekkel is rendelkeznünk kell, egy NATO tagországnak és a NATO egészének is, amellyel képesek vagyunk ebben a térben, ebben a dimenzióban is a kollektív biztonságot és hazánk biztonságát is garantálni. Ezért kellenek ilyen típusú fejlesztések. Ugye tavaly évben elindítottuk a katonai titkosszolgálatunkon belül létrehozni egy ilyen központot, egy kibervédelmi központot. Nagyon-nagyon fontos a jövő kihívásainak az ilyen típusú kezelése és hatékony válaszok megadása ebben a térben is. Köszönöm szépen! Thank you. I'm Király István Daniel from Inforadio. I would like to ask Mr. Simicsko about the Hungarian defense spending, and if you don't mind, I will ask in Hungarian.
Miniszter úr azt mondta, hogy ha a helyzet indokolja 2024-re 26-27 helyett előre lehet hozni a 2%-os GDP arányos védelmi kiadásokat. Milyen esetben gyorsítanák fel a kiadás növekedést, a kiadás növelést, mikorra születhet erről döntés, illetve van-e terv arra, hogy ezeket a plusz forrásokat a 0,1-hez képest mire költenék? Köszönöm. Igen, de nagyon fontos kérdés. Mi NATO tagok vagyunk, és ezt nagyra értékeljük. Biztonságunk garanciáját látjuk a NATO-ban. És ezért az ilyen találkozók, az ilyen együttgondolkodások is mind-mind figyelembe vendőek, sőt követendőek a részünkről. Mi is alakítói szeretnénk lenni a közös biztonságunknak, de természetesen a kollektív bölcsesség tudását és eredményességét szeretnénk felhasználni a döntéseinkben. Ezért alkotunk új nemzeti biztonsági stratégiát. Ezért alkotunk új nemzeti katonai stratégiát, figyelembe véve a NATO-ban most történő elképzeléseket, gondolkodási irányokat, a stratégiai meghatározását. Tehát alakítjuk és alkalmazkodunk, kettősség jellemzi. És látjuk azokat az elvárásokat, amelyek nagyon fontosak. Talán most fogalmazottak meg, bár 99. március 12-e óta vagyunk NATO tagok, de talán most fogalmazottak meg legkarakteresebben azok az elvárások, amelyek végre látva közösen a veszélyeket, egyfajta igen intenzív és igen hatékony lépéseket várnak el a tagországoktól, hogy a közös biztonságunk erősödjön. Ilyen a költségvetés növelése is. Mi dolgoztunk ezen az elmúlt időszakban, és korábban már hoztunk egy döntést, amikor még nem volt ekkora ilyen erőteljes elvárás a NATO-ban a 2% elérésére. Kidolgoztunk egy olyan pénzügyi tervet, amely arról szólt, hogy 26-ra hogyan tudjuk elérni a GDP 2%-os részesedését, vagy részarányát a védelmi költségvetés vonatkozásában. Van tervünk, pénzügyi tervünk arra nézve is, hogyha ez sürgetőbbé válik, ha a NATO-ban a kollektív bölcsesség és a döntés meghozatala kerül. Most sokat várunk a májusi NATO csúcs találkozótól, ahol az új amerikai elnök is, Donald Trump úr is ott lesz, a reményeink szerint. És az egyik tervünk, a pénzügyi tervünk, tehát a 0,1%-os ütemezett fejlesztés, de fel tudjuk ezt gyorsítani, erre nyilatkoztam korábban, ha 0,15%-kal növeljük a védelmi költségvetésünket évről évre, tehát már a jövő évtől kezdődően, akkor 2024-re el tudjuk érni a 2%-ot. Ha 0,23%-kal növeljük évről évre, akkor 2022-re is el tudjuk érni a 2%-os védelmi költségvetést. Ugye itt nagy kérdés az, amit ön föltett, és valóban ez egy nagyon helyes és fontos dolog, hogy nem csak többet kell költeni, hanem mire költjük. Nagyon fontos dolog ennek a meghatározása. Nyilván azt kell mondjam, hogy van mire, hiszen elég rossz örökségünk van, tehát a Magyar Honvédség képességei nem a legerősebbek jelen pillanatban, úgyhogy van feladatunk, szinte valamennyi fegyvernemi kultúránál a modernizáció ideje elérkezett, sőt, már azt kell mondjam, hogy a 24. órában, vagy a 23. óra 59. percében vagyunk, tehát van teendőnk bőven. Légvédelmi képességünket szükséges modernizálni, helikopter képességünket szükséges modernizálni, légiszállító képességünket szükséges, nyilván a kibervédelmi képességünket tovább szeretnénk növelni és erősíteni a szárazföldi haderőnemre is szükség van olyan fejlesztésekre, amelyekkel képesek vagyunk az országot, és ezen keresztül a NATO szövetségi rendszerét hatékonyabban védelmezni. Különleges műveleti képességet szeretnénk tovább erősíteni. Hihetetlen fontos feladatuk van ilyen típusú katonáinknak, egységeinknek, tehát van feladat és van mire költeni. Természetesen ezt szeretnénk átláthatóan és felelősségteljesen végrehajtani. Köszönöm szépen! Ladies and gentlemen, we have time for one more short question, please. The gentleman at the back who had his hand up first. Haraszti Gyula vagyok a Magyar Időktől. Két kérdésem lenne. Az egyik, hogy ugye említették itt a határvédelem kérdését. Ugye Magyarországot eléggé súlyosan érinti a menekültválság.
főleg a balkáni útvonalon érkezik a menekültek tömege, hogy elképzelhetőnek tartják-e, hogy a NATO komolyabb erőkkel, vagy bármilyen partnerségi módon segítséget nyújt a határvédelemben ilyen szempontból is ennek a térségnek, az Európai Uniónak, és szóba kerülhet-e ez a főtitkár, NATO főtitkár úr és a magyar miniszterelnök tárgyalásain. Föltenném a második kérdést is akkor egyből. A második az Oroszország kérdése. Ezzel kapcsolatosan milyen most a NATO hozzáállása, főleg azért, mert a nemzetközi hírek szerint egyfajta békülési hang nem alakul ki az Egyesült Államok új elnöke, illetve Oroszország között. Tehát milyen intenzitással folytatódik tovább az a hadgyakorlat tervezés, az a fajta rotációs hadgyakorlat, ami elindult az orosz fenyegetés ellen Közép-Európában, Észak-Európában, illetve az Európai Unió területén. Ugye most nagy hadgyakorlatok lesznek, amiben éppen az orosz fenyegetésre készül föl a NATO. Ugyanakkor viszont az Egyesült Államok láthatóan más irányokra koncentrál, más térségekre koncentrál a világban. Are those questions for me, I guess? Jaj, bocsánat, és egyetlen plusz kérdés, hogy Donald Trump nyilatkozott arról is. Elnézést. Tehát Donald Trump nyilatkozott arról is, hogy aki nem éri el, vagy nem fizeti be a 2%-ot, ugye azt lehet, hogy nem fogják megvédeni, hogy ezzel kapcsolatosan mi a NATO álláspontja. Well, first of all, let me comment. That's not 3 short questions, but 3 long questions, I'll just say. So I'll try to be brief. But first of all, the United States is a founding member of the alliance, and we have, of course, heard loud and clear Mr. Trump's comments during his election campaign when he expressed very great concern that some of the allies weren't pulling their own weight. I think that's frankly been a valuable lesson for all of us inside the alliance. My boss, SecGen Stoltenberg, likes to say that it's important to have that very firm message coming from Washington. But he's also underscored, and I will underscore for you here today, the degree to which this commitment to 2% of GDP predated the Trump administration. It was really a commitment that all allies signed up to in 2014 at the Wales summit, in that watershed year when we saw both Russian assertiveness and seizure of Ukrainian territory in Crimea, number one, but also the rise of ISIS and their seizure of Mosul during that period. So 2014 was truly a watershed year for the alliance, and it was in 2014 that the allies all joined together in making this commitment. It was the very next year, 2015, that we saw the cuts stop, and we began to see a small rise in defense spending across the alliance for all allies, Hungary included, by the way. And it was also then in the next year, in 2015, that we see this increase that I talked about, 3.8% across the alliance, amounting to a $10 billion increase. So I think it's been welcome to have President Trump articulate this kind of message, but I think it's also clear that all of the allies joined together in agreeing to the commitment well before this election year in the United States. I'd also say that since President Trump has entered office, we've heard very strong commitments across the board. We had Secretary of Defense Mattis attending the Defense Ministerial right after the new year started, but the Vice President Pence, was there 2 days later, also voicing strong U.S. commitment to the alliance. And since that time, the President himself has spoken up very strongly. SecGen was just in Washington this week and again heard those strong commitments. So I feel that as an alliance as a whole, we are working this problem, and we will continue to work this problem very hard. Now,
As to the migrant crisis, I wanted to comment on that because that has been a human tragedy across this region in Europe as well as the Middle East into Afghanistan and also down into Africa. It's a human tragedy that has been exacerbated by trafficking and by criminal networks. And so our view in the Alliance is that migrants deserve compassion. Certainly that is very important, and their cases must be considered on a timely basis according to correct procedures and laws that are in existence. But that said, I think it is also important to do everything we can in the NATO alliance to create conditions so that migrants do not feel like they have to take to the road. They do not feel like they have to become migrants and refugees, but in fact have the conditions of stability and security back home that will enable them to continue their lives in their home countries. That's why we have been working so hard on our projecting stability goals. But some of these kinds of tasks are not for NATO. And here I want to talk about our cooperation with the European Union. We always say that NATO and the European Union separately have different sets of tools that they work with, but when you bring them together, they have a total toolkit. And we do feel that the work the European Union does to create economic development in places in the world that have been under a lot of economic crisis. This is very, very important. The kind of work that NATO does, you can see in our efforts, for example, in the so-called Sea Guardian operation in the central Mediterranean. Again, that's working together with the European Union, but that is to help create conditions so that migrants and refugees are safe as they enter into these very, very dangerous circumstances, for example, trying to cross the Mediterranean in rickety boats in unsuitable craft of various kinds. And so we have been working together with the EU, with the various coast guards in the regions, and that's the kind of work, that's the kind of contribution that NATO is able to make in this area. May I add something, because you had a question about exercises, and what we continue to do is to enforce our defense and deterrence posture. And when we are talking about deterrence, deterrence is always a factor of three parameters, which is our capacity, our resolve, and the messaging that goes with that. And in NATO, we are conducting 100 exercises per year, and we had 200 exercises that are linked to the NATO exercise and conducted by the nations. And some of the big exercises are aimed to demonstrate this capacity, resolve, and messaging. The next one will be Trident Juncture 18 next year, and it will be an Article 5 exercise in which we will engage a huge amount of soldiers, ships, aircraft working together. That will demonstrate the capacity of the alliance, that will demonstrate the resolve of the alliance, that will demonstrate through an appropriate messaging what we are able to do in order to continue to protect the security of our borders. And just to finish with that, when I'm talking about the capacity, the 2% is not a number that comes from nowhere. The 2% comes from the analysis of the political guidance that we have received in NATO, translated into military requirements. And this 2% is the minimum of defense expenditure that are necessary in order to fulfill all, in order to meet and to build all the capabilities that are necessary to fulfill the core task. Hadd tegyek én is hozzá valamit. A migrációs kérdéskörhöz, ugye ott egy döntést, vagy egy kérdést föl kell tennünk, hogy a migráció az pusztán emberi jogi kérdése, vagy ezt a megközelítést érdemes csak és kizárólag alkalmazni. Ezt elsősorban Nyugat-Európának kell, Brüsszelnek kell föltenni ezt a kérdést, mert mi korábban is elmondtuk, és ez szerintem egyértelműen látható, különösen például a tegnapi nap tragédiát látva, terrortámadását látva, hogy a migráció jó lehetőség a terroristáknak, a terrorista szervezeteknek, hogy határokat átlépve könnyen bejussanak az Európai Unióba, és úgymond a hátország biztonságát tegyék tönkre.
Miközben katonáink és csapataink ott vannak a válságövezetekben, az egy nagy kérdés, hogy kellő erővel és milyen hatékonysággal, de mégiscsak ott vagyunk és szolidárisak vagyunk, aközben a civil állampolgárainkat pedig ilyen típusú támadások érik. Ez egy nagyon nagy küzdelem lesz a jövőt illetően, ebben mi elkötelezettek vagyunk. A terrorizmust föl kell számolni. Azokat a veszélyzónákat, konfliktusforrásokat, amelyek olyan térségekben zajlanak, ahol most is ott vagyunk, vagy ahol még nem vagyunk ott, oda nagyobb erőkkel az Európai Uniónak is szerepet kell vállalnia. Mert mégiscsak az Európai Unió szerintem abban a képtelen állapotban van, hogy gazdaságilag erős, de közben a saját külső határait képtelen megőrizni és megvédeni. Ezt mi folyamatosan javasoljuk, hogy legyen ilyen képessége az európaiaknak, mert garantálnunk kell a civil állampolgáraink biztonságát ilyen módon is. Ebben azt hiszem, mi igyekeztünk jó példát mutatni az elmúlt időszakban, még hogyha elég sok kritika is ért minket ezekkel a döntéseinkkel kapcsolatosan. Tehát szerintem a NATO és az Európai Unió együttműködése az nagy kérdés, hogy kiterjed-e erre, és ez milyen feladatbővülés jelenthet. Örömteli a földközi tengeri flotta, amire utalt a főtitkár helyettes asszony, és szerintem ilyen együttműködéseket kell tovább erősíteni. Mert igenis ez egy veszélyforrás. Ezzel szemben föl kell lépni, és pont amikor a kibertámadásokról és a terrorizmusról, az új típusú kihívásokról és veszélyekről beszélünk, akkor egy NATO-nak, amely a közös biztonságunk letéteményese, szerintem ki kell alakítania és segíteni kell azokat a kezdeményezéseket, azokat a képességeket, amelyek erre megfelelő és hatékony válaszokat adnak. Ezért mi elkötelezettek vagyunk az új amerikai vezetés azon szándéka mellett, hogy igenis hatékonyabb és nagyobb szerepet kell vállalni a terrorizmus elleni küzdelemben, és visszatérve egy mondat erejéig az orosz tartalmú kérdésre is, én azt hiszem, hogy a NATO világosan és egyértelműen és észszerűen és gyorsan reagált ezekre a kihívásokra. Igenis a balti államok megsegítése megtörténik, mi magyarok is megyünk egy lövészszázaddal július 1-től a V4-ek keretein között a kiképzésre, gyakorlatozásra Észtországba, és a balti államok légtérvédelmében továbbra is részt fogunk venni, megértve a lengyel barátaink aggodalmát is, teljes mértékben ott vagyunk velük és szolidárisak vagyunk. De a NATO ezeket a fontos intézkedéseket megtette, világos egyértelmű válaszlépések voltak, ez az elrettentésnek a lépése, de közben nagyon korrekten azt mondjuk, és ez a helyes álláspont szerintem, hogy párbeszéd Oroszországban, mert csak így lehet tovább lépni és a közös biztonságunkat erősíteni. De déli irányban, a déli veszélyek kezelésében szerintem van még teendőnk. Mert ezt láthatjuk, hogy az iszlám állam erősödik, növekszik, már megindultak a hadműveletek, ez nagyon helyes, és mi ezt támogatjuk teljes mellszélességgel. Igenis tovább kell folytatni ezt a munkát, ennek nincs helye az emberiség hétköznapjainkban, föl kell számolni az ilyen veszélyforrásokat. És még egyet hadd tegyek hozzá, itt a költségvetéshez még egy gondot, hogy fölírtam magamnak, most már csak egy személynárót kellene tartanunk, ajánlom a NATO tagországok pénzügyminiszterét is összehívni, hogy a költségvetési növelést ők is elfogadják, és remélem akkor könnyebben tudunk előre haladni, úgyhogy már csak ez van hátra. Mi magunk részéről teljes mértékben támogatjuk ezt. Nyilván a biztonság iránt elkötelezett emberek más szemüvegen keresztül nézik az ország nagy költségvetését, mint akiknek nyilván minden másra is meg kell találni a megfelelő forrásokat. Köszönöm szépen. Ladies and gentlemen, that concludes the press conference this morning. Sirs, ma'am, thank you very much for your participation.